A Nemzeti Kulturális Alap és a Magyar Művészeti Alapítvány által is támogatott kiállító teret az Orlai utca 2/B-ben a Kisáró Játék Társaság tölti meg már évek óta számtalan, izgalmas kiállítással. Működésükről, szertágazó tevékenységükről televíziónk is többször beszámolt. Most egy nagyon izgalmas kiállításra látogattunk el. Drén Éva baba házai, a megvalósult álmok miniatűr életképek című tárlat mindenkit elvarázsol majd, aki ellátogat az Orlai utcába. Ezzel a műfajjal leginkább nézőink is talán karácsonytájéken a templomokban találkozhatnak, amikor elmennek az unokákkal, gyerekekkel megnézni a Betlehemest. Persze az nem ilyen pici, mint az ön miniatűr álmai. De mesélj kérem erről az alkotásról, mert ha jól tudom, ezzel még Rómában is járt. Ez a betlehemi kiállításra készült ez a kis, hát én kollázsnak hívom, mert gyakorlatilag nem babaház, mert ezzel úgy nem lehet játszani, mint egy babaházzal. Ez minden évben megrendezésre kerül, és hát a téma mindig a Betlehem. Uh-huh. És ez arra készült 2012-ben, akkor díjazták is, ami hát nagyon nagy boldogság volt számomra, és ezt a olaszok a 100 preszepi, 100 jászó kiállításra, mint a Vatikán szokott szervezni, meghívták. Ennek egy nagyon érdekessége van, még van benne egy kép, amit egy Rigl Alajos nevű festő készítette az 1830-40-es években. Ez Nő a szabadban, több címe is van, Nemzeti Galériában látható, és a Kisáron Játék Társaság elnökének gyakorlatilag egy őse festette ezt a képet, úgyhogy ez egy egészen véletlen, mert nem volt tudatos számomra. Úgyhogy a babákat, azokat sütöttem sógyurmából, és hát valahogy a kicsi Betlehemet azt Ausztriába vettem, mert ugye itt a Betlehem volt a lényeg, és ez olyan nagyon kis kedves számomra. A férjem találta az Adventus Domini nevet, úgyhogy... Kifejezetten erre a kiállításra készült? Mennyi idő alatt? Hát ez nagyon érdekes, mert ha az embernek van egy doboza, ez a legnehezebb a doboz. Ezt a dobozt Tiszaörvénybe készítette egy nyugdíjas asztalos bácsi. Ha van doboz, és már úgy nagyjából tudom, hogy mit szeretnék, akkor ezt 3 óra alatt meg lehet csinálni. Csak amíg kitalálja az ember, hogy mit hova, és akkor lehet tologatni. Ezt például egy fél napig tologattam, hogy a legjobb. Hát ez nekem egy külön öröm, hogy az Éva oda pont a dédapámnak a festményét válogatta be. Úgyhogy ha egyszer ránézek, akkor még az a kis öröm is ér amellett, hogy ez a szoba. Igen, hát aranyos, kedves, és ez volt a karácsonyi üdvözletünk, hogy ezt küldtük szét a társaság több száz tagjának. Öröm látni, hogy ilyen sok izgalmas és különleges kiállítást rendeznek itt, és azt is örömmel látom, hogy hál' Istennek sok látogatójuk is van, legalábbis végiglapoztam itt a vendégkönyvet, és azért nem egy-két bejegyzés szerepel. Éppen ennek a kiállításnak a sikeréről a legnagyobb örömmel számolhatok be, mert a megnyitójára közel 100-an voltunk együtt, mozogni nem lehetett, be is van írva a vendégkönyvbe, hogy a megnyitó nem tudta megnézni a kiállítást, kénytelen visszajönni. És a közelmúltban pedig egy előadás is elhangzott itt az alkotótól, és Kultéti Orsolyától, aki a miniatűr hazai művelői közül talán a legkiválóbb, és aki nagyon jól ismeri és bemutatta számunkra a miniatűr művészetnek a történetét. Kedves Éva, elnézve ezt az aprólékosságot, és olvasva az ön életrajzába azt, hogy ön korboncnok volt. Bocsánat, szövettanos. Metszeteket készítettem, ami egy kétkezes munka, és hát nagyon finom, mert ilyen egy-két mikronos szeleteket kellett készíteni különböző szervekből, és
vagy pepecselős dolog. Na most tulajdonképpen ez a miniatűr készítés is az. De valahogy mindig vonzódtam a kicsi dolgokhoz. Tehát minél kisebb a baba, így jött a gyűszű is, mert ugye az is kis, kicsi. Mert a gyűszüket is gyűjt. Mert hogy gyűjtöm a gyűszüket. Most olyan 600 darabnál tartok, ebben mindenféle van. Van benne nagyon komoly, meg van benne nagyon gagyi, de hát egy gyűjtemény az így. Miért vonzók ezek a nagyon apró dolgok, amiket az ember szinte észre se vesz? Nem tudom, de mindig vonzottam. Most is, ha meglátok valamit, ami picike, akkor azt nekem meg kell szerezni. De mindig ezek a tárgyak szereznek meg engem. A Falkmiksa utcában vannak ezek a nagyon szép antik. És egyszer ott sétáltam, és egy ötvös kirakatban volt egy kávédaráló, ami egy nyakláncnak a logója, egy ekkora kis működő kis kávédaráló, ezüst kávédaráló, úgyhogy, de ő látott meg engem. Úgyhogy ezt gyorsan meg is vettem, mondtam, hogyha nem eszem is, de nekem ez a kávédaráló kell. Úgyhogy nem tudom, hogy ez honnan ered, de rettenetesen szeretem a pici dolgokat. Mi okozta azt, hogy miniatűrvilággal kezdett foglalkozni? Meglátom egy dobozt az IKEA-ba, amilyen terményeket, vagy nem is tudom, miket raktak bele, és akkor valahogy úgy adódott, hogy van nekem egy kis székem, akkor rendezzük be. Azon kívül, hát a Skultéti Orsolya, aki a magyar miniatűrkészítés nagyasszonya, őnála én láttam könyvet is, meg ő általa készített házikót is, vagy ilyen kis kollást, amiket ő már csinált, és hát ettől én teljesen. Azon kívül, ami a fő indítatás volt, a Székesfehérváron a Moskovszky gyűjtemény. Most ez nagyon szép, a Moskovszky Éva néni, aki régész is volt, meg néprajzos is volt, meg minden volt, ő az anyukájával már legalább 100 éve gyűjtötték a miniatűr edényeket, bútorokat, és gyakorlatilag én, amikor ott először a 90-es években jártam, akkor az teljesen elvarázsolt. Már az Éva néni lénye is, és hát az a gyűjtemény, ami ott van. Tehát a hollandoknál kezdődött ez, utána az angoloknál, Victoria királynő, meg a Queen Mary, az övé volt a legszebb babaház. Most azt hiszem, hogy két angol házaspár van, akik ezeket csinálják, de hát azok ma olyan szinten, hogy megcsinálták Versailles-t. Egy az egyben, most azért a tükörtermet megcsinálni úgy miniatűrbe az. Az amerikaiaknak van egy nagyon jó újság, kiadványuk, abból nekem egy év az havonta jelent meg, hát abban is csoda dolgok vannak, és nagyon érdekes, hogy az idősebb korosztály csinálja, és nagyon sok férfi. A babaházaknak azért van szerepe, meg a kislányoknak a fejlődésében szerintem óriási. Mert a kislány az, amit lát anyukától, azt fogja csinálni a babaházába, a babájával. Igen. Aztán meg majd ő is. Nem? Aztán ő is. Én nagyon büszke vagyok, mert a 7 unokámból a második, az egy cipős dobozból, ezután a kiállít... Nagyon szépen köszönöm. Cipős dobozból csinált egy maci hotelt. Úgyhogy... Tehát már a gyerekek is akkor... Igen, ez mondjuk jó dolog. A Kis Áron Játéktársaság elnöke, dr. Györgyi Erzsébet kifogyhatatlan energiával szervezi a kiállításokat, konferenciákat, oktatásokat. A jövőbeli tervekről és a társaság életéről, célkitűzéseiről is faggattuk. A társaságunk jelentősége éppen az, hogy a játékkal különböző területeken foglalkozókat hozza össze, és nyújtson számukra olyan szellemi és gyakorlati, hát mit mondjak, ösztönzést és segítséget egyúttal, amit hát ezek nélkül a találkozások nélkül nem találnának. És most éppen, szintén március hónapban arra törekszünk, hogy ismét egy összejövetelen a
témának a feldolgozását, tehát az elhangzott előadásokat kötetben megjelentessük, és ennek az előkészítését tárgyaljuk. Ezt a miniatűr kiállítást meddig lehet még megtekinteni itt az Orlai utca 2 per B-ben, és később ezt követően milyen kiállítást terveznek? Március közepéig tervezzük még meghosszabbítani, már jelenleg is meghosszabbítási időszakban vagyunk, hiszen a múlt év végéig lett volna, vagy január végéig lett volna csak ez a kiállítás, most már februárban vagyunk, és úgy látom, hogy még március 15-éig is meg lesz az érdeklődés iránta, majd pedig március végén egy emlékkiállításra kerül itt sor. Ez a kiállítás a 6. alkotói kiállítás ebben a helységben, és az első alkotói kiállítás Dorkóczi Miklósné Lázi Évának a munkáiból készült. 80 darab népviseletes baba, amely azt lehet mondani, hogy a hazai népviseleteknek a félméteres babákon való bemutatása volt. Tehát a legfontosabb viseletet viselő vidékeknek a gyönyörű ruhái voltak itt, férfi és női öltözetek, szinte tökéletes kidolgozásban, a bundák, a csizmák, a kalapok, a néprajzi hűséget teljesen betartva készültek el. Ezek a legkiválóbb minőségű hazai népviseletes babák. Nagyon szomorú, hogy ez már egy befejezett életmű, és éppen azon fáradozunk, hogy méltó helyre kerüljön, ahol hát folyamatosan láthatja a közönség. A társaságunk oktató működésének a eredménye éppen az említett Zorkóczyné. Őt kértük meg arra, hogy tanítsa is a népviseletes baba készítését, és 2002 óta minden évben azon a címen, hogy Róza baba új ruhát kap, tartott egy néhány napos kurzust, és minden évben készült Róza baba új ruhában az ő tanítványai által. És büszkeségünk nekünk és az ő emlékének további dicsősége, hogy 2 olyan tanítvány már elnyerte a népiparművész címet, akik ezen a tanfolyamon kezdték a népviseletes babát csinálni. Mi az, amit ön szeretne ezekkel a miniatűr megvalósult álmokkal üzenni? Hát tulajdonképpen én nekem az egy nagyon nagy meglepetés és nagyon nagy csoda volt, hogy megérezték, hogy én mit is akarok mondani. Tehát ebben valahogy benne van az én tiszacsegei iskolám. Én ott jártam első-második előtt Tiszacsegén. Hát nem így nézett ki, de vaskályha volt, meg 50-es évek. A nagymama konyhájának a hangulata, hogy ez valahogy a lelkem egy kicsit, és ezt úgy megérezték, hogy ebben egy kicsit úgy benne vagyok, mert nagyon jó dolog csinálni. Megnyugtat, kikapcsol, és az, hogy ez tetszik az embereknek, ez pedig számomra tényleg a csoda.